Na, sziasztok gyerekek, ez itt a Dőlog King, és azért nem S, mert Ákos most nincs itt, és akkor most úgy csinálok, ez ilyen kreatív dolog szerintem, hogy Facebookról leolvasom, amit írtatok. Akkor ki a kedvenc focistá? Nekem? Ronaldo. Ki a legjobb kapus? Hát nem tudom. De én erről nem akarok válaszolni, mert aztán meg leiratkoztok. Jó van, válaszolok. Cassia, Kiko Cassia szerintem. Ki tetszik neked? Mi van? Mindjárt vissza is jövünk? Na, hát akkor itt is volnénk. Itt tartottunk, hogy ki tetszik nekem az iskolába. Már ezt nem mondom el. Ezt nem mondom el. Csak az tudja, aki tetszik. De neki én nem. Úgy. Ez a baj. Ki a példaképed? Most miben? Hát vegyük úgy, hogy videó meg fociba. Hát videózásban The VR, Lucky, Anfield, videómánia. Fociba meg Cassia, Ronaldo, Casillas, stb. Mi a kedvenc színed? Fekete-fehér. Nekem milyen színű a szemem? Kék. Milyen színű a hajam? Sárga szerinted, ja. Barna. Szoktál fürödni? Igen. Nem, én húsvétkor meg karácsonykor megfürdök, az hello, mi? Ilyen kérdés, te. Minden nap. Ja, az... Kibe vagy szerelmes? Aki tetszik. Ha nagy lesz, hol akarsz lakni? Hát én Madrid. Ha találkoznál 3 éves emberrel, kik lennének azok? Anfield, Ronaldo, Priskin Tamás. Ha egy foci csapat tagja lehetnél, akkor melyik csapatot választanád? Egyértelműre Real Madrid. Ha nagy leszel, mit akarsz állandó munkának, amit szeretsz is? Én nem akarok munkát, én focizni. Szóval money. Ja, amúgy, tényleg amúgy focista akarok. De amúgy azon kívül ilyen munkát. Nem tudom. Volt új évi fogadalmat? Ha igen, mi volt? Nem volt. Volt már... Igen. Anyát. Van telefonod? Igen, van. Itt van. Látszódik, de szarom le. Prestigio, az meg C3 mazuk, vagy valami ismeri, ilyesmi. Van házi állatod? Nincs. Hány feliratkozót szeretnél, vagy akarsz? Hát én nekem már ez is jó, attól mert van 12 videóm. Még rajtatok függ, hogy mennyi lesz. Melyikőtök a legjobb, vagy melyikőtök a jobb focista? Erre nem válaszolok, mert ez az, amit nem tudunk. Valaki azt mondja ő, valaki azt mondja én. Mondjuk nem vagyunk valami jó kúszni. Na hát akkor ennyi is lett volna ez a videó, tetszik, nyomj egy lájkot, hogy legyen még ilyen videó. Iratkozz fel, sziasztok!